most, hogy így felújítja az ember ezeket az újdonságokat, meg egy más világba cseppentünk. Ezt nem lehet elmondani, hogy mikor én 90 éves vagyok, azt elmondom az én unokájaimnak, hogy öreganyátok hújjárt föl szélig a Magyarország felé, és én mindent láttam, de az borzalmasak azok a folyók, a mélység. És akkor meg elvittek Varsóba, vagy hol voltunk, és akkor ott a és akkor ott keringtünk a tornyok köztén, ott fönt, mint egy repülő, repülgettem ott. Ó, Istenem, olyan volt, ez egy olyan élmény, hogy én megérhettem 90 évesen ilyen csodát, ez egy technikai csoda. Ez nagyon, nagyon, nagyon jó volt. A szakirodalom alapján, hogyha ilyen élményeket nyújtunk, hogyha az agyat egy kicsit megtornáztatjuk, például emlékek fölidézésével, vagy azt, hogy témát adunk, beszédtémát adunk, itt is hát olyan zsibongó hangulat alakult ki itt a végére gyakorlatilag, akkor az agyat egy kicsit dolgoztatni tudjuk. Amikor valaki egy idős otthonban éli a mindennapjait, és olyan fizikai, egészségügyi állapot áll elő, ami ugye nagyon sok mindenben korlátozhatja mind a mozgásukat és az egyéb ehhez társuló dolgokat, akkor azt gondolom, hogy egy ilyen utazás, idézőjelesen egy ilyen digitális élménytúra, amivel lehetőség nyílik arra, hogy esetleg a világ más tájára elutazhasson, akkor azt gondolom, hogy olyan régi emlékeket is képes előhívni, amelynek olyan pozitív hozadéka van itt az időseink mindennapjára, ami azt gondolom, hogy valami fantasztikus. Ismeretlen meg azért, mert ismerkedni vele, ahova már nem jutok el. Sok Mikulás van. Na, sok Mikulás. Vége.